Let me begin by saying how privileged Rosemary and I are to be sharing with you in your conference today. Hadd mondjak egy pár mondatot előbb arról, hogy milyen kiváltságos helyzetben vagyunk, hogy itt lehetünk ezen a konferencián veletek. And we must also apologize that we have to speak in our language, not yours. És szintén elnézést szeretnénk kérni, hogy nem a ti nyelveteken fogunk hozzátok szólni, hanem az angol nyelvet fogjuk használni. Because although we come to the countries of historical Hungary often, we do not have a Hungarian teacher with us in the car. Mert igaz, hogy nagyon sokszor jövünk a történelmi Magyarország területére, de sajnos nincsen velünk egy magyar tanár az autóban. So we all thank Boglaka for helping us to understand one another. Úgyhogy szeretnénk megköszönni, hogy tolmácsolnak most számunkra. Some of you in this room, Rosemary and I already know well. Néhányan közületek nagyon jó ismerőseink. But others of you only a little or perhaps not at all. De néhányan közületek nem vagytok számunkra ismerősek, vagy esetleg teljesen nem is ismertek minket. So let me begin by just saying a little bit about myself. Úgyhogy hadd mondjak előbb néhány mondatot magamról. In a way that will tie in with the message God has given for me today. Olyan módon, hogy ez kapcsolódjon ahhoz az üzenethez, amit Isten igéjéből szeretnék számotokra közvetíteni. I was born in a small town on the east coast of England. Anglia keleti partjainál egy kisvárosban születtem. My family was quite poor. A családom elég szegény volt. So my father kept rabbits and chickens and ducks so that we would have meat and eggs to eat. Édesapám tartott csirkéket, nyulakat és kacsákat, hogy legyen számunkra hús, illetve tojás. And one of my important jobs after school each day would be to go over the back fence into the fields to collect the food that the rabbits enjoyed. És számomra volt egy feladat, hogy az iskola után átmenjek a kerítésen, a földekre, és összegyűjtsem a nyulak táplálékát. And maybe that was the beginning of my interest in biological science. Lehet, hogy ez volt a kezdete az érdeklődésemnek a biológiai tudományokban. My father had a succession of manual jobs. Az én édesapám kétkezi munkát végzett. So there wasn't much money for things in the home. Nem volt túl sok mindenre pénzünk az otthonunkban. I remember not having curtains in my bedroom, but an old army blanket to keep out the sun. Emlékszem arra, hogy nem volt minden szobában, az én szobámban sem megfelelő függöny, hanem egy régi katonai pokrócot használtunk elsötétítésre. We had lino on the floor, but only little strips on each side of the bed. Linoleum volt a szobákban letéve, de csak néhány csíkban az ágyak körül. And I usually had holes in my shoes. És általában lyukas volt a cipőm. Although that was mostly my fault. Habár ez az én hibám volt. Because I would often kick stones because I didn't have a ball to play football with. Mert sokat rugdostam a köveket, mert nem volt labdám, hogy igazi futballt játszak. But I enjoyed reading, and my most memorable Christmas present de én nagyon szerettem az olvasást, és a legemlékezetesebb karácsonyi ajándékom was a box of battered old books. Az egy doboznyi régi használt könyv volt. And so I enjoyed learning and studying. Én nagyon szerettem az olvasást, a tanulást. Although it was thought that when I was 15 I would have to leave school and go to work in the local engine sheds. Az volt a terv, hogy amint 15 éves leszek, elhagyom az iskolát, és a helyi mérnöki műhelyekben fogok dolgozni. Even though then God had different plans for me. De Istennek másféle terve volt velem. And when I was only 8 years old, és amikor 8 éves voltam, there was evidence of Romans 8:28 applying to me. Akkor megtapasztaltam a római levél 8:28 versét, hogy ez rám vonatkozik. Even though I was not a believer at that time. Még akkor is, ha nem voltam hívő abban az időben. In the playground one day when I was 8 or 9 years of age, I was in a part of it where I was not supposed to be.
Amikor a játszótéren voltam, 8-9 éves koromban egy olyan részére keveredtem, ahol nem lett volna szabad játszanom. There was a piece of loose iron railing there. Ott volt egy néhány vasdarab vasúti sín egymásra rakva, laza rendben. With a spiky top. Egy tüskés tetejével. And all of a sudden the railing fell. És egyszer csak ezek a vasúti síndarabok leestek. And one of the spikes sliced my leg from knee to ankle. És az egyik tüske felhasította a lábamat a térdemtől a bokámig. It took quite a lot of sewing up in the hospital. Elég sok helyen kellett megölteni a kórházban. The good thing was that the education authority was considered responsible. A jó oldala ennek az volt, hogy a nevelési hatóság felelősnek érezte magát a balesetért. And through the legal system, my parents managed to obtain some compensation for this. És a jogi folyamatok következményeképpen kaptunk valamennyi kompenzációt a balesetem miatt. It was really not very much. Ez nem volt túl sok. But enough to ensure that when I was 15 years old, de elég volt arra, hogy biztosítsa, hogy mikor 15 éves voltam, that money could be used to buy clothes for me so that I could stay at school. Akkor pénz egy részéből, vagy a pénz biztosította számomra az iskolai egyenruhát, és maradhattam az iskolában. And not learn how to shovel coal in the engine sheds. És így nem tapasztaltam meg, hogy milyen lapátolni a gőzgépek mellett. In due course, I was able to pass exams and go to university. Így képes voltam letenni a vizsgáimat, és az egyetemre kerültem. I got my bachelor's degree and my master's degree. Megkaptam először a BA végzettségemet, utána az MA végzettséget. And at age 24 was asked if I would like a job as a lecturer in my university. És utána pedig előadó lettem az egyetemen. And of course I said yes. És természetesen ezt örömmel vállaltam. At the same time I became interested in Eastern Europe. Ezzel egy időben elkezdett érdekelni Kelet-Európa. And in 1966 as a master's degree student, és 1966-ban találkoztam a tanulmányait végző felsőbbéves egyetemistával. I came for 1 month to a summer school in the University of Debrecen. És akkor eljöttem egy hónapra a Debreceni Egyetemre, a nyári egyetemre. And it was a fascinating time. És ez egy lenyűgöző időszak volt. I should have been studying the Hungarian language and culture. Kellett volna tanulmányoznom a magyar nyelvet és kultúrát. But instead I was more interested in the geography of the country. De helyett az ország földrajza jobban érdekelt. I discovered that there was a group from an East German university who were also visiting Debrecen. És rájöttem, hogy van egy kelet-német csoport Debrecenben. And I managed to attach myself to that group. És sikerült elérnem, hogy hozzájuk csatlakozzam. When I should have been practicing Hungarian. Amiközben a magyar nyelvet kellett volna gyakorolnom. Like köszönöm szépen. Például ilyesmit. And so, with the East German Party, also at that time from a communist country, és az kelet-német csoporttal, akik szintén egy kommunista országból valók voltak, I was able to visit places in Eastern Hungary that this international group was not allowed to visit. Velük képes voltam olyan helyekre is eljutni, olyan helyeket meglátogatni, amik nem lettek volna lehetségesek ennek a nemzetközi csoportnak. And one of my sharpest memories is of a visit to a Roma market. Az egyik legélesebb emlékem ebből az időszakból, amikor egy cigány piacot mentünk I have meglátogatni. pictures of it to this day.
Előttem van tisztán a képbe. And I think even today in some places you could take very similar pictures to them. És valószínűleg mai nap is hasonló képeket tudnátok készíteni, fotókat. Because some things haven't changed very much. Ami nem változik túl sokat. For 30 years I was not able to come back to Hungary. Aztán 30 évig nem tudtam visszajönni Magyarországra. Although in the meantime a Hungarian had an important influence on my Christian ministry. Habár közben egy magyar személynek nagy hatása volt az én szolgálatomra. His name was Steiner József. Az ő neve Steiner József. Who was broadcasting from Transworld Radio in Monte Carlo. Aki a Monte Carloi Transworld rádióból sugárzott adásokat. Under the name of Hevesi Ödön. Hevesi Ödön együtt. I met Steiner József. I met Steiner József in Monte Carlo in the late 1960s. 60-as évek végén találkoztam vele Monte Carloban. And he said, would you please write some radio program material for me which combines science and the Christian faith. És ő kért meg arra, hogy írjak néhány rádióprogramot, közreműködjek ezeknek a megírásában, ami a tudományt és a hitet kapcsolná össze. And to cut a long story short, és hogy rövidre fogjam, a few years later I was asked to design a whole radio program along similar lines. Nem sokkal később egy teljes rádióprogramot kaptam feladatul ilyen elvek alapján. Organized by another mission called the Slavic Gospel Association. Amit a Szláv Gospel Egyesület társaság segítségével végeztem. And although for 15 years these radio programs were principally translated into Russian, és 15 éven keresztül ezt a rádióprogramot oroszra fordították. Steiner József had access to all of the English scripts. Steiner József hozzáfért az összes angol leírásához ennek a programhoz. And used parts of them in his programs from Monte Carlo to Hungary in the old days. Tehát ezekben a régi időkben tudta használni ezeket az anyagokat Monte Carlóból, és így sugárzott Magyarország felé is ebből részleteket. In the meantime, a few other interesting things happened. Mindeközben néhány egyéb érdekes dolog is történt. I worked on scientific projects for NASA. A NASA-nál is dolgoztam tudományos kutatóként. And even received a letter from them one day. És kaptam tőlük egy levelet egyik nap. Which said, would you like to train to be an astronaut? Amelyben megkérdezték, hogy szeretném-e, hogy kiképezzenek űrhajósnak. How many of you would say igen? Hányan mondanátok erre igen? Well, I prayed about it. Én imádkoztam. And in the end I said, köszönöm nem. És a végén azt mondtam, hogy adding that I had better things to do. Úgy éreztem, hogy jobb dolgok is vannak, amiket végezhetnék. You see, the letter said that if I accepted that invitation, azt mondta a levél, hogy ha elfogadom ezt a meghívást, I would have to commit myself completely to the task of becoming an astronaut. Akkor teljes egészében ennek a célnak kellene szentelnem az időmet utána. And I was already committed to doing things that the Lord had called me to do. És tudtam, hogy én teljes mértékben az Úrnak szeretném szentelni az időmet és életemet. I have never regretted the answer that I gave. És sosem bántam meg a választ. Because serving the Lord is far more important than serving anybody or anything else. Mert az Urat szolgálni sokkal fontosabb, mint bárki mást, bármi egyebet szolgálni. In the mid-1990s, after the old governments in Eastern Europe had ended, miután a régi rezsim megszűnt az 1990-es években Magyarországon, it became more and more possible and more difficult to fund the radio programs with giving from Western countries.
egyre inkább nehezebbé vált, hogy finanszírozzuk Nyugat-Európából ezt a rádióprogramot. And my program was one of the ones which was cut. És az én műsorom volt az egyike azoknak, amelyeket megszüntettek. So my wife Gillian and I were looking for new ways in which we could continue ministry in Eastern Europe. És akkor én és a feleségem Julian szerettünk volna újabb területeket kapni, amiben szolgálhatunk Kelet-Európa számára. So for the first time in 30 years I came back to Hungary. És akkor 30 év után visszatértem Magyarországra. And we began to find opportunities to serve, especially in Western Hungary. És akkor találtunk lehetőséget, hogy szolgáljunk, főképpen Nyugat-Magyarországon. In 2002, my first wife developed brain cancer and was called home. 2002-ben az első feleségemnél agydaganatot állapítottak meg, és hazamentünk. And as I was then considering what I would do after that, és akkor azon gondolkoztam, hogy mit tennék ezek után. a number of verses came to my attention. És számos igeverseim jött. And one of them was 2 Timothy chapter 4 and verse 5. És az egyike az 2 Timóteus 4. rész 5. vers volt. And it is part of that verse that I would like to share with you today. És ez az egyike azoknak az igéknek, amelyet meg szeretnék veletek osztani ma. But perhaps indeed we could just read the first 5 verses of 2 Timothy chapter 4. Második Timóteushoz írt levélből, 4. fejezet első 5 versét. But only these in Hungarian. Kérlek azért az Isten és Krisztus Jézus színe előtt, aki ítélni fog élőket és holtakat az ő eljövetelére és országára nézve. Hirdesd az igét, állj elő vele alkalmas és alkalmatlan időben. Incs, fedj, buzdíts, teljes béketűréssel és tanítással. Mert lesz idő, amikor az egészséges tanítást nem viselik el, hanem saját kívánságaik szerint gyűjtenek maguknak tanítókat, mert viszket a fülük, és az igazságtól elfordítják a fülüket, de a mesékhez odafordulnak. Te azonban légy józan mindenben, szenvedj, végezd az evangélista munkáját, szolgálatodat teljesen betöltsd. So what were those words that especially sprang from the page and caught my attention? Melyek azok a szavak, amelyek szinte elég ugrottak, hogy kiabáljanak itt ebből a kis részből? They're those at the end of verse 5 when Paul says, discharge all the duties of your ministry. Amikor azt mondja Pál az 5. vers végén, hogy szolgálatodat teljesen betöltsd. I became sure that the Lord wanted me to continue the work that I have been trying to do in Hungary and amongst the Hungarian people. És akkor bizonyossá váltam, hogy Isten azt akarja, hogy folytassam tovább a munkámat, amit elkezdtem Magyarországon a magyar emberek között. And so in January 2003, I called together some friends. 2003. januárjában összehívtam néhány barátot, and asked them if they would become trustees of a new charity or alapítvány. Igen, és megkértem őket, hogy lennének-e a kuratóriumi tagjai egy alapítványnak, whose name would be 4H. Ami a 4H, 4H nevet viseli. Helping, segíteni, ez az his, első. the Lord's, az ő, his, ez a második H. Hungarian heroes. Magyar, Hungarian, ez a harmadik H, és hőseit. Believers and churches in the Hungarian-speaking part of Eastern Europe. Tehát a templomokat és a hívőket Magyarországon, ezt akarta ezen. The very same morning that we had that meeting, I had a letter through the mail. Ezen a napon, amikor ezt a megbeszélést tartottuk, kaptam egy e-mailt. It was from a friend who said that there was a lady on the other side of England whom perhaps sometime I ought to meet. Azt állt ebben a levélben, hogy van egy hölgy Anglia másik felén, akivel lehet, hogy szeretnék találkozni. I am not usually a very well organized person. Általában nem vagyok egy jól szervezett
személy. But on this occasion, I wrote a short note to that lady. De ebben az esetben most mégis írtam néhány sort ennek a hölgynek. And said perhaps one day we could meet. És azt írtam, hogy lehet igen, hogy egyszer találkozhatnánk. Because I knew that that lady worked for a bank. Tudtam, hogy ez a hölgy egy bankban dolgozik. And if our charity was going to grow, I would need some help with the accountancy. És tudtam, hogy jó hasznát vehetem, hogyha az alapítványunk költségvetése esetleg nő, akkor egy könyvelési segítséget kaphatnék egy bankos hölgytől. It was a busy day with the trustees meeting in the evening. Ez egy nagyon zsúfolt nap volt, amikor összejöttünk a kuratóriumi tagokkal. So I forgot about the letter. És elfelejtettem ezt a levelet. And the lady. És a hölgyet is. Until 5 days later. 5 nappal későbbig. The telephone rang. Amikor megszólalt a telefon. It was Saturday morning. Szombat reggel volt. And the voice on the other end of the telephone said, "Hello, this is Rosemary." És egy hang azt mondta a telefon másik végén, hogy hello, Rosemary vagyok. Rosemary who? Visszakérdeztem, hogy kicsoda, milyen Rosemary? And then she quickly explained about the letter that she had just received from me. És aztán gyorsan megmagyarázta, hogy nem most kapott éppen egy levelet tőlem. So I tried to recover quickly from my confusion. Próbáltam gyorsan összeszedni magam a zavartságomban. I liked the voice that I could hear on the telephone. Kedveltem ezt a hangot a telefon másik oldalán. And so I then suddenly asked the first question that I ever asked her. És föltettem az első kérdésemet, amit valaha is föltettem neki. I said, "Are you just a little bit crazy?" Hogy egy kicsit őrült. And the voice said, "Oh, igen." So I said, "Not on you." Is it possible for us to meet later today? Lehetséges, hogy a mai nap folyamán még találkozzunk? Because my diary was full for weeks. Mert úgy nézett ki a naptáram szerint, hogy teljesen tele van a programom utána hetekig. And she said, "Well, yes, it would be possible." És ő azt mondta, hogy igen, lehetséges lenne. And so we agreed on a meeting place. Úgyhogy megegyeztünk egy helyben, ahol találkozhatunk. Midway between our homes. Valahol középtájon a két ház között. I was not very gallant. Nem voltam valami gálás. Especially because she lived 250 kilometers away. Főleg azért, mert 250 kilométer. On the other side of England. Tőlem, Anglia másik végében. And so we agreed to meet in the middle. Úgyhogy középen találkoztunk. In a very romantic location. Egy nagyon romantikus helyszínen. A motorway pihenőhely. Egy pihenőhelyen az autópályán. I had been in Hungary a month before. Egy hónappal azelőtt voltam Magyarországon. In January 2003. 2003 januárjában. And it had been cold and there was a lot of snow. Hideg volt és nagyon nagy volt a hó. I didn't know if we would have much to talk about. És nem tudtam, hogy lesz-e túl sok minden, amiről tudunk beszélgetni. So I took with me pictures of the trip. Úgyhogy hoztam fényképeket erről a kirándulásomról. And after about 10 minutes talking, I pulled them out. És kb. 10 perc beszélgetés után elő is vettem ezeket a képeket. Rosemary tells me that previously she had been praying about her own future area of Christian ministry. Később elmondta nekem Rosemary, hogy imádkozott azért előtte, hogy az Úr mutassa meg, hogy milyen területen kell neki személyesen szolgálni. Because she had been involved in several ministries, but did not really feel that these were the ultimate for her. Mert sok szolgálati területe volt, de nem tudta még, hogy melyik lesz a végső, amely az igazi lesz számára. But she had prayed a little prayer. És imádkozott egy rövid imát. What was it? Mi volt ez? I said, Lord, I will do anything for you. I will go anywhere, but.
Please don't send me to a cold country. Azt imádkoztam, hogy Istenem, bármit megteszek, bárhová elmegyek, de ne küldj engem egy hideg országba. The first picture I showed was of me standing in deep snow. Az első kép, amit mutattam neki, az volt, hogy jó mély hóban állok. I told her the temperature was minus 23 degrees Celsius. Mondtam is neki, hogy mínusz 23 fok volt. And she says in that moment she knew that this was what the Lord had in store for her. Abban a pillanatban tudta, hogy ez az, amit az Úr elkészített számára. Fulfill your ministry. Beteljesíteni a te küldetésedet, a szolgálatot. I had been prepared to do that alone if necessary. Én fel voltam rá készülve, hogy egyedül is végzem ezt, ha szükséges. But the Lord knows my failings. De az Úr tudja az én hibáimat. And graciously provided a second blessing wife. És kegyelmesen megajándékozott egy második feleséggel. To help me in this new ministry in 4H. Hogy segítsen ebben a szolgálatban a 4H részére. And that is one wonderful thing about ministry, isn't it? És ez egy csodálatos dolog a szolgálatban. That the Lord knows what we are capable of. Hogy tudja az Úr, hogy mire vagyunk képesek. He knows our limits. Tudja a határainkat. And He provides us helpers. És ad nekünk segítőtársakat. So that we can go beyond the limits that we have ourselves. Hogy meg tudjuk haladni a saját határainkat. Fulfill your ministry. Teljesen betöltsd a szolgálatodat. Let's think about that little statement for a moment. Ezen gondolkozzunk el egy kicsit. Now, first of all, what is meant by ministry? Először is mit jelent az, hogy szolgálat? In some translations, we actually find ministry, in others we find service. Bizonyos fordításokban kétféle szót is találunk erre, az angolban a service és a ministry, magyarban a szolgálat szó van talán erre. Szolgáltatás. In the original Greek, the word is diakonia. Az eredeti görög szó a diakónia. And that word in the New Testament is sometimes translated one way and sometimes another. Az angol fordításokban hol a service, hol a ministry szóval fordítják az Új Szövetségben ezt a szót. When we read about ministry, we often think about ministers. Hogyha ezt a szót halljuk, hogy ministry, szolgálat, ez hasonlít a miniszter szóra, vagy a szolgáló szóra. And indeed from the original diaconia we get diakonos. És tudjuk ezt a szót is, a diakonos az eredeti görög verzióból. We call some of the leaders of our churches deacons. Ezért hívjuk a vezetőit a gyülekezetnek diakónusoknak. And to the average church member it may therefore sound as if ministry is something for a special group of people only. Ezért talán az egyszerű gyülekezetbe járó tag azt gondolná, hogy ez a szolgálat egy speciális emberek számára, különleges emberek számára elkülönített feladat. A word reserved for people like you who have responded to a special call to serve the Lord. Olyan embereknek, mint ti, akik válaszoltatok Isten elhívására. I think in this area of the world, many church members have a misconception about ministry or service. Úgy gondolom, hogy ezen a területen nagyon sok templomba járó vagy gyülekezetbe járó esetleg összekeveri ezt a két dolgot, ministry és service, a kétféle szolgálat. It seems to us that they think that this is just for people like you. Úgy gondolják, hogy ez csak számotokra van ez az ige. Whereas the thrust of the original Greek is that service is anything that the believer does for the Lord. Holott az eredeti görög szöveg szerint ez mindenféle szolgálatot jelent, amit az Úr felé szolgálunk, és nem csak néhány embernek elkülönítve. And one of the challenges that we have as Christian leaders is to encourage other believers
to recognize and accept some of their responsibility for serving too. És az egyik feladatunk gyülekezetvezetőként, hogy felismertessük az emberekkel azt, hogy az ő feladatuk is, hogy szolgáljanak. I guess you would agree. Úgy gondolom, hogy egyetértetek. We carry a big burden of ministry. Mi a szolgálat nehéz pajzsát viseljük. The burden would be lighter if it was shared more widely. Talán könnyebb lenne, ha meg tudnánk osztani szélesebb körben ezt a feladatot. Let's do all we can to encourage others in the church to stand alongside us and behind us in the ministry of the gospel. Úgyhogy bátorítanunk kell a gyülekezeti tagokat, hogy mellettünk álljanak, támogassanak minket ebben a szolgálatban. Having said that, ahogy ezt elmondtam, of course what Paul says here to a Christian minister, Timothy, ahogy ezt Pál elmondta Timóteusnak, is fulfill your ministry. Töltsd be a te szolgálatodat. And each of us, of course, has to consider and often reconsider what our ministry is. Mindannyiunknak át kell gondolni, néha újra és újra át kell gondolnunk azt, hogy mi a mi szolgálati területünk. Because ultimately that is what we are responsible for before God. Mert végső soron ezért vagyunk felelősek Isten előtt. We have got to complete the ministry that God has given us as individuals. Hiszen mint személyek kaptunk megbízást, és ezt kell Isten felé, ezért vagyunk felelősek Isten előtt. And how can we do that? És hogyan tudjuk ezt megtenni? Well, of course, with the help of the Holy Spirit. Természetesen a Szentlélek segítségével. But also with the special gifting that God gives to His servants. De természetesen a különleges ajándékokkal is, amit számunkra adott. Let's have a look at a list of gifts in Romans chapter 12. Nézzünk néhány ilyen ajándékot. Római levél 20-as rész. I guess you know well those verses from 6 to 8. A 6-os verstől a 8-asig. Now let's read about those different gifts that are listed there. Romans chapter 12 and from verse 6 to 8. Róma 12. Róma 12, 6-tól 8-ig. A nekünk adott kegyelem szerint különböző ajándékaink vannak. A profétálás a hit mértéke szerint, a szolgáló a szolgálatban, a tanító a tanításban, az intő az intésben, az adakozó a szerénységben, az előjáró a buzgóságban, a könyörülő az örömben. It's quite a list, isn't it? Nem egy rossz lista. I'm confident that God has given to all of you one or more of those special gifts of service. Biztos vagyok benne, hogy ezekből az ajándékokból egyet vagy többet is kapott mindenki, aki itt van most. But the question that we may not often ask is what do we do ourselves with those gifts God has given? A kérdés az, hogy mit teszünk mi ezzel az ajándékkal, amit Isten adott számunkra. There is a hint in this passage where Paul says that we've got to use those gifts. Van egy utalás ezekben a versekben, hogy nekünk használnunk kell ezeket az ajándékokat. And I think the meaning here and elsewhere in the New Testament is that we have got to work at those gifts. És úgy gondolom, hogy azt jelenti ez, hogy dolgoznunk kell ezeken az ajándékokon nekünk. To use them as well as we possibly can. Hogy úgy tudjuk ezeket használni, hogy a lehető legjobban. I think that gifts that God gives to His children are often not given in their finally developed form. Úgy gondolom, hogy Isten a gyermekeinek nem mindig a legkifejlettebb verzióban adja ezeket az ajándékokat. And if that is so, it is like other, perhaps non-spiritual gifts. Talán úgy, ahogy a nem lelki ajándékokkal is van ez. I think for a moment of the gift of music.
Például a zenei tehetségre, ha gondolunk. Some people are specially gifted musically. Néhány ember különösen tehetséges zenei téren. Like those who led our time of worship earlier. Akik vezettek minket a dicsőítésben például. And others of us, well, we would say we are tone deaf. Én azt mondanám, hogy teljesen alkalmatlanok vagyunk a zenei We just számára. can't sing in tune at all. Nem tudunk egyáltalán énekelni a hangnemben. But if people are given the gift of music, De akinek megadatott ez a képesség, their ability to use it improves as they practice the gift. az ő tehetségük növekszik, illetve kibontakozik azáltal, hogy gyakorolják ezt az adományt. When I came to the University of Debrecen in 1966, Amikor 1966-ban a Debreceni Egyetemre jöttem, there were young people from all over Western and Eastern Europe there too. Nyugat- és Kelet-Európából számos diák volt ott velem együtt. Maybe 9 or 10 from the United Kingdom. 9-10 ember csak az Egyesült Királyságból. I only remember one of the others. Csak egyre emlékszem. I even remember her name Még a nevére is emlékszem. and her gift for És az music. ő tehetségére zenei téren. She was only 18 or 19 years old, 18-19 éves volt, but was already such a good violinist de nagyon jó hegedűs volt. that she had given solo concerts in major concert halls in London and elsewhere. Londonban és más helyeken is híres koncerttermekben szóló előadásai voltak. In the summer school in the morning we had classes in Hungarian language and culture. Ezen a nyári egyetemen reggelenként óráink voltak, nyelvórák és kultúrát is tanultunk. And in the afternoon we had some free time, És délutánonként volt egy kis szabadidőnk. unlike our conference here. Nem úgy, mint most a konferencián. Thank you. But while we were enjoying ourselves out in the sunshine by the University of Debrecen, És amíg kint voltunk az egyetem előtti téren és élveztük a napsütést, we would hear music coming from the music department up there. hallottuk, ahogy kiszűrődik a zene a főiskoláról, a zeneművészeti Where főiskoláról. in the days before air conditioning, the windows were open, Nem volt még légkondicionálás, úgyhogy nyitva voltak az ablakok, and we could hear Elizabeth practicing her violin. és hallottuk, ahogy Elizabeth gyakorol a hegedűn. And she would do it hour after hour after hour. És órákon keresztül gyakorolt. She had become proficient at it because she practiced it so much. És azért vált annyira jó hegedűssé, mert olyan sokat gyakorolt. So Paul says that if we have got gifts, then we should use them. Úgyhogy Pál azt mondja, hogy ha van tehetségünk, használnunk kell. And he actually says elsewhere in one of his letters to Timothy, Egy másik helyen is mondja ezt, Timóteusnak írt levél, that people should be able to look at us and see that our proficiency is increasing. hogy az embereknek látniuk kell, hogy a mi tehetségünk az kibontakozik. What does he say in 1 Timothy chapter 4 and verse 14? 1 Timóteus 4. rész 14-től 16-os. He says, don't neglect your gift, which was given you through a prophetic message. Ne hanyagold el a benned levő kegyelmi ajándékot, amelyet profétálás által a vének kézrátételével kaptál. Ezekre legyen gondod, ezekkel foglalkozz, hogy előhaladásod nyilvánvaló legyen mindenki előtt. Vigyázz magadra és a tanításra, maradj meg azokban, mert ha ezt teszed, magadat is és hallgatóidat is megmented. So what are those words in the 15th verse? A 15. versben a szavak, They are be diligent, hogy legyél ebben szorgalmas, so that everyone may see your progress. hogy mindenki előtt nyilvánvalóvá legyen az előrehaladásod. I pause for thought. Yes, a short silence while we think about it. Ja,
Egy kis csend. Tovább megyünk. Some of our church members may think that we are the finished article. Néhányan azt gondolják, hogy mi már egy befejezett mű vagyunk. That nobody else could serve God as much or as well as we, their leaders, do. Senki nem tudna úgy szolgálni annyit és olyan módon, mint ahogy mi vezetők ezt tesszük. But that, even if it is true, is not the point. De még ha ez igaz is, akkor sem ez a lényeg. The point is that God has given us gifts. A lényeg az, hogy Isten adott nekünk tehetséget, so that we can undertake ministries for Him, hogy vállaljuk szolgálatot érte, and we need to do so to the utmost of our God-given ability. És ezt nekünk a lehető legjobb módon kell kamatoztatni az ő szolgálatában. It's easy, I think, to reach a plateau of service and activity. Könnyű elérni egy úgynevezett fensíkot ebben az emelkedésben. Paul says here that others should be able to see our progress. De Pál azt mondja, hogy mások előtt is nyilvánvalóvá váljon a mi haladásunk, előrehaladásunk. The development in our A lives fejlődés az életünkben. and the way in which we are exercising our ministry gifts. És az a mód, hogy mi gyakoroljuk a tehetségünket, amit a szolgálatban állítottunk. Are we getting better at what we do? Egyre jobbak vagyunk abban, amit csinálunk. We're not talking here about quantity, but quality. Nem mennyiségről beszélünk itt, hanem a minőségről. I find this for myself a very challenging thought. Ez számomra egy nagy kihívást jelentő gondolat. And I just share it with you this afternoon. És ezt megosztom most veletek. But let's go back to that other verse in 2 Timothy chapter 4 and verse 5. Menjünk vissza a 2 Timóteus 4. Where Paul says, fulfill all the duties of your ministry. Ahol azt mondja Pál, hogy teljesítsd be a te szolgálatodat teljesen. And that's a tough one too, I think. Ez is egy kemény mondat. Are we doing all of those things that God is calling us to do for Him? Megteszünk mindent, amire Isten hív minket, hogy megtegyük. I think it's easy not to. Könnyű nem megtenni mindent. To leave some things undone. Csak egy kis részt Or only partially. hanyagolni. Or only partially done. Vagy csak részben megtenni. Are we discharging all the duties of our ministry? Betöltjük teljesen a mi szolgálatunkat. These were some of the thoughts that ran through my mind as I considered that change in my life when Rosemary first entered it. Ezek azok a gondolatok, amelyek áthaladtak az én fejemen, miközben Rosemary-vel kezdtük a szolgálatot. We said earlier that God knows us and our capabilities and our limitations. Az előbb mondtam, hogy az Úr ismeri a képességeinket, a határainkat. And He certainly knew my limitations. És ő tudta az én határaimat is. And I praise and thank Him for that help that He gave to me at that time. És hálás vagyok, hogy adott nekem egy segítőtársat abban az időben. What happened to our relationship? Mi történt a mi kapcsolatunkban? 2.5 weeks after we met, I proposed. 2,5 héttel azután, hogy találkoztunk, megkértem a kezét. We'd only met 3 times. Csak 3-szor találkoztunk. But we had spoken and prayed often on the telephone. De beszéltünk a telefonon és imádkoztunk. And very quickly we both became sure that this was God's plan and purpose for us. És nagyon hamarosan rájöttünk, hogy Istennek ez a célja velünk. It took a little bit longer to get married. Egy kicsit hosszabb időbe került, hogy össze is házasodjunk. 3 months indeed. 3 hónap. Because that was the next time we had a free date in our diaries. Az volt a következő szabad, amikor mind a ketten ráértünk. And has that marriage worked? És vajon működött ez a házasság? Well, we believe it has.
Úgy hiszük, hogy igen. And together we have been able to do many things that we could not do apart. És ketten sok olyan dologra képesek lettünk, amire külön-külön nem lettünk volna. Which is why perhaps tomorrow before lunch, Rosemary will talk about working together, husbands and wives. Ez is az oka annak, hogy holnap ebéd előtt Rosemary beszélni fog arról, hogy milyen is így együtt dolgozni férj-feleségként. But just before I finish, let's go back to that verse and discharge all the duties of your ministry. Mielőtt befejezem, visszamennék erre a mondatra, hogy szolgálatodat teljesen betöltsd. Because of course, ministry does not always remain the same for any of us. Mert természetesen a szolgálat nem mindig marad ugyanaz mindannyiunk számára. It changes with time. Az idővel változhat. And I think as we become more experienced in serving Him, és az idővel, ahogy egyre tapasztaltabbak vagyunk az ő szolgálatában, the Lord often expects not less from us, but more. Az Úr egyre inkább nem kevesebbet, hanem inkább többet vár el tőlünk. Let's turn over to one other verse of Scripture, which is Hebrews chapter 8. Zsidókhoz írt levél, 8-as fejezet. Hebrews 8, verse 6. 8-as fejezet, 6-os vers. The writer here has been thinking about the Old Covenant and the New Covenant. Itt az író beszél a régi és az új kormányról, szövetségről. And the responsibilities of the priests under the Old Testament and the New Testament. És a papok felelősségéről a régi és az új testamentumban. And he really focuses the issue in this verse, Hebrews 8, verse 6. És ebben különösen ebben az egy versben, tehát a Zsidókhoz írt levél 8. rész 6. versében. Where he talks about Jesus as having received a higher or superior ministry to that of the priests of the Old Covenant. Azt írja, hogy Krisztus kiváló, egy magasabb rendű szolgálatot nyert. Now, to what especially is he referring? Mire utal itt? Well, I believe it was the ultimate sacrifice that Jesus paid on the cross of Calvary. Úgy gondolom, hogy ez a végső áldozat volt, amit Krisztus meghozott értünk a kereszten. Under the Old Covenant, the priest offered sacrifices of animals. Az Ótestamentumban állatokat kellett áldozni. Under the New Covenant, Jesus offered himself once for all. Az Új Testamentumban Jézus volt az áldozat, egyszeri áldozat mindannyiunkért. I think this concept of a higher ministry is a very interesting and again a challenging one. Úgy gondolom, hogy ez a kifejezés, hogy egy magasabb rendű szolgálat, ez szintén nagyon nagy kihívást jelent számunkra ez a gondolat. We might possibly think of ministries within the church as being like a pyramid. Talán úgy gondolkodunk az egyházban való szolgálatról, mint egy piramist látnánk magunk előtt. At the bottom of the pyramid there are acts of service or ministry that virtually anybody in the church can do. Talán a legalján az van ennek a piramisnak olyan szolgálatok, amit mindenki el tud végezni. And near the top of the pyramid there are acts of service that very few people can do. És talán a tetején olyan szolgálatok vannak, amit csak néhányan tudnak elvégezni. And so far as the church of Jesus Christ is concerned, és ami a Krisztus egyházát illeti, there was a ministry that only he himself could perform. Volt egy olyan szolgálat, amit csak ő tudott véghez vinni. And he performed it. És ő véghez vitte. He went all the way to the cross. Ő végigment az úton a keresztig. For you and for me. Érted és értem. And for Hungarian Roma. És a magyar cigányokért And for is. British people. És a britekért is. For everybody És in the world. mindenkiért a világon. Where would we be today if Jesus had not performed his highest ministry?
Hol lennénk mi most, ha Krisztus nem végezte volna el ezt a legmagasabb rendű szolgálatot? Imagine for a moment that he is talking to his disciples. Képzeljük el azt a pillanatot, amikor tanítványaihoz beszél. And he admits to them that there are some of his ministries that he really enjoys. És mondjuk, hogy bevallaná nekik, hogy van egy olyan része a szolgálatnak, amit szívesen végez. He might say, well, I just love working miracles. Mondjuk azt mondaná, hogy nagyon szeretek csodát tenni. Things that other people don't understand. Olyan dolgokat, amiket a többi ember nem ért. I love teaching and preaching. Nagyon szeretek tanítani, prédikálni. I love encouraging you. Szeretem, hogyha bátoríthatlak titeket. I love bringing dead friends back to life. Szeretek életre kelteni már meghalt barátainkat. I love blessing the children. Szeretem megáldani a gyermekeket. But I can't imagine being pinned to a cross. De nem tudom elképzelni, hogy fölszegezzenek a keresztre. Where would we be today if he had said to his father, that's a ministry I can't do? Mi lenne velünk, hogyha azt mondta volna az atyának, hogy ez egy olyan szolgálat, amit nem tudok végezni? Well, we wouldn't be here, would we? Nem lennénk itt. We wouldn't be in a meeting like this. Nem lennénk itt egy ehhez hasonló We wouldn't be involved in Christian ministry. Nem lennénk a keresztény szolgálatba állva. Because the Christian church would not exist. Mert nem lenne ilyen, hogy kereszténység. We are here because Christ accepted the highest ministry he was called to perform. Mi azért lehetünk itt, mert Krisztus elfogadta ezt a legmagasabb rendű szolgálatot, amire kérte az Atya. And in our own ways and in our own situations, és a mi saját szituációnkban, a saját helyzetünkben, saját módunkon, he wants us to accept and fulfill the highest ministries that he has in mind for us. Ő is elvárja tőlünk, hogy ezt a legmagasabb szolgálatot elfogadjuk és végezzük. I think in the church in general, hogyha az egyházra gondolunk általában, many people settle to ministry levels which are lower than their superior or higher ministry. Sokan megrekednek egy alsóbb szinten, és nem a magasabb szolgálatot vállalják. Would you agree? Egyetértetek? It's hard to motivate people, isn't it? Nagyon nehéz motiválni az embereket. To engage them, to involve them in the ministry of the church. Hogy bevonjuk őket az egyház szolgálatába. To train them to do things that they hadn't done before. Hogy képezzük őket, hogy olyan dolgokat is meg tudjanak tenni, amit korábban nem. To help them use and polish the gifts of service that God has given them. Hogy csillogóbbá tegyék azt az ajándékot, amit Istentől kaptak. Because it doesn't cost as much to settle for a lower level of ministry. Mert ez nem kerül olyan sokba, olyan sok erőfeszítésbe, hogy megrekedjenek egy adott szinten. And even full-time Christian servants of the Lord can fall into that same trap. És még akik mi teljes munkaidőben az Urat szolgáljuk, mi is beleeshetünk ebbe a csapdába. Of preferring comfort to challenge. Hogy jobban szeretjük a kényelmet a kihívásoknál. And settling for something lesser ministry-wise than God wants us to do. Hogy egy alsóbb szinten megrekedünk a szolgálatban, ahhoz képest, amit Isten elvár tőlünk. What's the highest ministry he wants us to perform? Mi ez a legmagasabb rendű szolgálat, amit elvár tőlünk az Úr? To get there, it will probably cost more than now. Valószínűleg, hogy oda eljussunk, az többe fog kerülni nekünk, mint ahogy most vagyunk. It's something we're going to have to work out more. Ez egy olyan dolog, amihez még többet kell tennünk. We have to commit more time and energy to it. Több időt és energiát kell szentelni ehhez. It may cost us and our families more. Ez nekünk is és a családunknak is több áldozattal jár. But if the Lord calls us to do it, de ha az Úr erre hív minket, can we say no to him? Mondhatunk neki nemet. He fulfilled his highest ministry. Ő már elvégezte a legmagasabb rendű szolgálatot.
And it is our responsibility to do the same. És ez a mi felelősségünk, hogy megtegyük ugyanezt. But what a thrill. De milyen izgalom ez. What a privilege. Milyen kiváltság. What a pleasure. Milyen öröm. What a joy it is to serve the Lord. Milyen jó dolog szolgálni az Urat. And we will continue to pray for all of you as you seek to do that in the area where He has called you. És folytatni fogjuk az imádságot értetek, hogy eljussatok és folytathassátok a szolgálatokat ilyen módon. And if you occasionally had time to say a little prayer for us, then we would appreciate that too. És hogyha nektek néha van időtök, hogy értünk elmondjatok egy hasonló imát, akkor nagyon örülnénk neki. Paul says, God says to us through His word, Pál azt mondja, hogy higgyetek az ő szavának, fulfill your ministry, és töltsétek be a teljes szolgálatotokat. discharge all the duties of it. Töltsétek be a teljes szolgálatotokat. In one way it's a burden. Egy részről ez egy nehézség. Perhaps even it may require big effort. Lehet, hogy nagy erőfeszítést igényel. But Christ did more than that for us. De Krisztus többet tett értünk. And it is a privilege to serve and obey the living God. És ez egy nagy kiváltság, hogy szolgálhatjuk és engedelmeskedhetünk az élő Istennek. Isten áldja. Amen. Amen.